megkaptuk a kulcsot, és egy újabb, különleges szállást fogunk kipróbálni. Itt van a 4-es. Megnézzük, és felvesszük a fürdőruhát. Itt vannak. És ez hogy van megszámozva? Hát azt nem értettem. Tibor, mehetsz? Szerintem le van lakatol. Itt van a lakat. Nézd. Room tour. Igen? Igen? Na? És akkor ezt kell kihúzni, és ezen alszul. Sziasztok! Ez az utolsó videóm Lettországból, és szerintem a legkülönlegesebb szállásunkat hagytam a végére. Nagyon régóta terveztem, de sosem sikerült lefoglalnom. De az utolsó este újra megnéztem, és valamilyen csodával határos módon elérhetővé vált. Azonnal lefoglaltam, és már is birtokba vettük. Egy éjszakára toboznak érezhettük magunkat, mert úgy néznek ki ezek a kis lógó sátrak, mintha tobozok lennének. És mintha ez nem lett volna elég, óriási szerencsénk volt a kilátással is. Pont egy olyan tobozt kaptunk, ahonnan csodálatos panoráma nyílt a Lielupe folyóra. Nem jó a vízibiciklit, hogy ezzel megyünk. Hogy kell levezni? Igen. De hol leveztél? Hol leveztél? A vízibicikli nem működött, így most csónakot béreltünk, de Tibor először evesz. A végén bele fog jönni. Nem? De nem arra megyünk? Na, jó van. Rájára voltam. Lesz valami. Túléltük. Mindenki segített. Kihúzta. Betoltak minket, aztán ki is húztam. De túléltük. Barátsága. Azért kaptunk jégkrémet, mert már nem tudta odaadni a vízibiciklit, mert nem működött. De hát nekünk mindegy, hogy csónakáztunk, hogy vízibicikliztünk. Egyik sem ment túl. Egyik sem ment. Mennyi? A sellő nem hagyja ki. Orosz. Hát, elmulasztottam a bábuskákat, akik születtek. Nem baj, a fiatal bábuskák voltak. Friss! Jaj, eszembe jutottak a békák, megyek ki. Béka hangverseny volt az este. De nem iszapos, úgyhogy nem. Úgyhogy homokos, szóval jó. Miért? Az iszaptól undorodom. Oké. Ma Jurmalában járunk, a Balti-tenger legismertebb üdülővárosában. Több mint 30 kilométer hosszú homokos tengerpartja van, ami évszázadok óta ide vonzza a turistákat, és a cárok egyik kedvenc üdülőhelye volt. Már néni rám is kiabált, hogy fotona, úgyhogy igen. Kizavart. Magyarul. Itt nagyon kemények a nénik, bábuskák, nem lehet játszani velük. Nincs fotó.
Jurmala legnagyobb kincsei ezek a favillák, és most itt, ahol sikerült megállnunk, ez itt nem épp a legszebb állapotban van, de majd mutatom azokat is. Ezek már valamivel itt szebbek, de a belvárosban sokkal szebbek lesznek. Itt egy szép példája a favillának. Ez egy volt szovjet szanatórium, ami jelenleg elhagyott állapotban van. Onnan lehet tudni, hogy unióban vagyunk, hogy körbe van rácsozva, és nincs semmi mód arra, hogy bejussunk. Még Oroszországban, például Grúziában vagy más országban simán be lehetne menni, és fel lehetne menni akár a tetejére is. Amit meg is tennénk, imádunk urbexelni. És megnézzünk egy kis részt tengerből, mert 30 kilométer hosszú. Most nem épp a legszebb a part. Nagyon különleges, hogy semmi hullám nincs. Van a Church of Our Lady, Kazany a neve a templomnak, és szerintem ez a legszebb orosz ortodox templom. Kerestem egy utcát, ahol meg tudok mutatni néhány szépségeset. Ez fel is van újítva már. Ez még nincs felújítva, de lehet látni, hogy mennyire gyönyörű volt. Szomszédja ismét fel van újítva, gyönyörűek igazán. Sajnos nincs ráírva, hogy mikor épült. Tibor itt leáll vitázni, hogy voltunk skandináv országokban, és ott is faházak vannak. A különbség az, hogyha ez nektek is, igen, ha nektek is eszetekbe jut, hogy ezek a cárok és az arisztokrácia által épített házak voltak, és azóta is itt állnak. Nyilván némelyik még nincs felújítva, de így fele-fele. 50%-ban már föld van. És ezek mellett fenyvek. Mindenütt fenyők. Olyan elképesztő páros, de lehet, hogy csak nekem. Nem pálmafák, hanem fenyőerdő. És megmutatom, hogy mi az, amiért az építészeti rajongók képesek eljönni Jurmalába. És ez nem más, mint ez a ma is működő vasútállomás. 77-ben épült, a legjobb évben, amikor jó magam is születtem. És az építészek a legszebb szovjet modernista épületnek tartják. Tettem említést még a zászlóról, ami hármin vörös és a közepe fehér, és a legenda szerint egy lett vezért egy fehér lepelre fektettek a sérülése után, és így áztatta el a lepelt ilyen mértékben, és azután lett ilyen a zászló. Megmutatom Jurmala fénykorának egyik legérdekesebb emlékét, amiről azt kell tudni, tehát elsősorban azt kell tudni, hogy a Szovjetunióban a Balti-tenger a kedvenc üdülőhely volt. Annak is a kedvence Jurmala. És ez itt nem egy szovjet betonhotel, hanem egy szanatórium, ahova nem csak nyaralni jártak, hanem orvosi kezeléseket kaptak, ásványvizes kórákat, és különféle terápiákat is. Az ilyen szanatóriumok miatt Jurmalát a Szovjetunió rivierájának tartották legtöbben. Ha már szanatórium, akkor kipróbáltuk a szaunát és az utána elmaradhatatlan
orosz dézsazuhanyt is. Fantasztikus volt. Megint rájött az eső, de azért nem adjuk fel, és megmutatom Lettország legkülönlegesebb természeti helyét. Tihol esőben. Fontos tudni, hogy ez Európa legfontosabb lábvidéke. És itt... Igen, téged veszlek. És hogy így a pallósoron sétálunk, az ökoszisztémát nem zavarjuk meg, csak az idő nem annyira kegyes hozzánk. Bár előbb még sütött, így lehet, hogy 2 perc múlva újra fog. Reméljük. Tibor megnézi, mennyire nedves a talaj. A láp egyik különlegessége, hogy évről évre növekszik. Persze ez csak nagyon alacsony léptékű, csupán néhány milliméter, de növekszenek. Ezek a lábtavak, melyek kizárólag esővízből táplálkoznak. Verőfényes napsütés van. Ma Salaspilsban járunk, Lettország legmegrázóbb emlékhelyén, ahol egykor náci koncentrációs tábor volt. A bejárati kapun az látható, hogy emögött a falak mögött sír a föld, ami hülyen ábrázolja, hogy mi történt itt. 67-ben készült hatalmas betonalakok, hülyen ábrázolják a szenvedést, az ellenállást és az emberi kitartást. Az anya és a tiltakozók szerencsére látható. Ez a szobor nagyjából 15 méter magas lehet, ha jól tudom. Szó szerint sír a föld, mert mióta kiszálltunk az autóból, azóta esik, és mernék fogadni, hogy mire visszaérünk az autóba, akkor el fog állni. Természetesen az a szobor, amit a legjobban akartam látni, az van letakarva éppen, a megtörhetetlen. Most bemegyünk ide ebbe a betonépületbe is. Itt olyan stílusú a múzeum elrendezése, mint a Yad Vashem Jeruzsálemben. És itt korabeli emlékek vannak kiállítva, ami talán sokaknak nem mond semmit, de talán annyit igen, hogyha oly korban él valaki, ahol a politika megtiltja a véleménynyilvánítást, vagy akár faj alapon üldözni kezd, akkor hova fajulhat a dolog. Rumbula erdőbe jöttünk, ami Riga szélén található, és ami a legnagyobb zsidó emlékhely, ugyanis ide hozták a gettóból megölni a zsidókat. Az európai történelemben ez az a hely, ahol a legtöbb embert végezték ki egyszerre. 25 000 zsidót mészároltak itt le. Legtöbb ember, hogyha azt mondják, hogy koncentrációs tábor, akkor arra gondol, hogy Auschwitz, vagy mondjuk talán Dachau, ha eszébe jut, de összesen tulajdonképpen 44 000 olyan hely volt, ahol az embereket összetömörítették,
és koncentrációs tábornak, vagy akár kényszermunkatábornak nevezték. Az igazi nagyból valóban csak 7 darab van, ugye a legnagyobb a már említett Auschwitz, de rengeteg helyen tartották fogva a zsidókat, vagy az ellenállókat, vagy aki épp nem felelt meg az adott vezetőnek. Ez a monumentális, brutalista épület lett TV központja. Az Akuszalán szigeten épült, és 79-ben kezdték el az építést. A késő szovjet modernizmusnak az egyik kiemelkedő alkotása, erre utalnak a hatalmas üvegfelületek betonnal kiegészítve. Megközelítjük a tévétornyot is, ami 300, tehát közel 400 méter magas. Lettország legmagasabb épülete. Riga legfotogénabb templomához jöttünk, amit rengeteg turista kihagy, mivel a folyó túloldalán található, és macerás ide eljönni. De mi megnézzük. Van egy olyan érzésem, hogy a bábuska azonnal ki fog engem innen dobni. Nem szóltak a bábuskák. Szerencsére, úgyhogy most gyorsan levideózom. Érdekes, hogy nem innen a szép elejétől van a bejárat, hanem a hátsó részétől, ami egyáltalán nem ennyire látványos. Most az egyik legkülönlegesebb épületben vagyunk, Rigában. Túlélte a holokausztot, és szecessziós stílusban készült 1905-ben. Csupán azért nem gyújtották fel a nácik ezt az épületet, mert féltek, hogy itt átterjed a tűz a belváros többi épületére, így tényleg csak a csodával határos módon maradt meg. És mai napig működik, és a zsidó közösség itt imádkozik Rigában. Azt elképzelhető, hogy kevesen tudják, de aki járt már zsinagógában sabatkor, az tudja, hogy minden ima után, pénteken és szombaton reggel is kidus van, ami azt jelenti, hogy evés-ivás. És hogyha esetleg születésnapod van, vagy valamit ünnepelsz, vagy akár csak éppen ok nélkül úgy gondolod, hogy te vendégeled meg a közösséget, akkor arra is lehetőség van. De ez nem szükséges, ez rajtad áll. Ja, igen. Tehát a kidust azt nagy valószínűséggel itt tartják fönt, és ez itt fönt a karzat. Ott imádkoznak a csajok. Lent a férfiak. Ja, azt olvasom mindenütt, ha egyetlen helyre kell felmenni Rigában, akkor ez legyen, és ez nem más, mint a 120 méter magas Szent Péter templom tornya, ahonnan a legszebb kilátás nyílik Rigára. Azt azért tudom, hogy anélkül nem lehet elmenni, hogy ezt is ne lássuk, és így feljöttünk a templom tetejére. Jó kis elektromos kuka autó, igaz, hogy tolja, de vagy csak fogja? Ja nem, irányítja csak. Aha, nagyon jó. Szép is. Van itt szép is, vannak szép színes házak, kiüllők. Mondjuk ez nem érdekel. A cicás házat megnézzük, mivel macska rajongó vagyok. Imádom őket. Lehet, hogy még találok is egy cicát. Akkor el sem mozdulok tőle. Története nagyon érdekes, mivel a kereskedő szeretett volna, tehát a ház tulajdonosa egy kereskedő,
szeretett volna bekerülni előkelő kereskedők közé, de elutasították, így 2 dühös fekete macskát tett a háztetőre. A farkuk, vagyis a fenekük a cicáknak eredetileg a cégház felé nézett, akik a kérelmet elutasították, de ez akkora botrányt okozott, és per is lett belőle, így meg kellett a macskákat fordítani, de maradtak. Riga szívében található a Balti út emlékhelye, melyet 1989. augusztus 23-án 2 millió ember fogta meg egymás kezét Tallinn, Riga és Vilnius között, és élő láncot alkottak, több mint 600 km hosszút. Ez a világ legnagyobb békés tüntetése volt, és ezzel az élőlánccal üzentek a Szovjetuniónak a balti népek, hogy vissza akarják szerezni a függetlenségüket. Riga a legjobb hely, hogyha szecessziós épületeket akar valaki látni Európában. Közel 700 épület van itt, ami szecessziós stílusban épült. Közben ez vonta a figyelmemet el. Mindenütt tele van ukrán zászlóval is. Például Navalnyijnak a képe. És ugye mindez azért, mert itt van ez az orosz nagykövetség. A legtöbb épület a 20. század elején, vagy annak környékén épült, és ezért lett Riga óvárosa UNESCO világörökségi helyszín. Ugye sokszor női arcok vannak az épületeken, vagy éppen mitológiai alakok. Itt van 2 szép épület egymás mellett, mivel ugye az orosz birodalom leggyorsabban fejlődő városa Riga volt. Ez egy nagyon-nagyon szép példája a nemzeti romantikus szecessziónak. Én személy szerint ezeket sokkal jobban szeretem, mint a színes fejekkel gazdagon díszítettet. Ez a kék a leghíresebb példája a szecessziónak, a 2 hatalmas ember alakkal, és ugye középen az a mitológiai fej, de inkább az nem is ember és állat keveréke. Egy oroszlán. Hát jó, az, ami oda ki van téve, az már egy mostani valami. Melyet sokan a Fény kastélyának neveznek. Formáját egy lett népmeséről kapta, ahol a hegy tetején egy kastély áll. A híres könyvtár belülről, ami a lett identitás részét képezi. A könyvtárat ingyen meg lehet látogatni, csak regisztrálni kell a kártyát. És nekem nagyon-nagyon hiányzik a könyvtárba járás, mert amikor korábban tanultam, akkor könyvtárba jártunk, tehát hogy fizikailag megfogtuk a könyvet. Sőt, meg is vettem, olvastam, kikerestem belőle, ami kellett, nem pedig csak így online. Mellett, hogy gyönyörű, egy ingyenes kilátója is van a könyvtárnak. Tibor, mit mond? Milyen volt Lettország? Jó. Mennyire jó? 10-ből 7. És miért? Szerintem annyira azért volt nagyon jó, mert egyszerűen egy ismeretlen ország, vagyis azért járnak ide turisták, de csak
néhány országból, a környező országokból, vagy az extra nyitott emberek, mint mi is. Tehát, hogy nem turisták kedvence. És éppen ezért különösen érdekes volt, és rengeteg olyan dolgot láttunk, amit máshol nem. És azért még itt megbújik egy kis szovjet feeling is, bár nem nagyon, de azért felfedezhető. Nagyon érdekes volt, szerintem. Még egyszer? Azért érdekes, hiába az Unió tagja, meg hogy tudom, NATO tag is, és már jó ideje uniós ország, de mégis ha ide jössz, akkor az az érzésed, mint egy orosz országban lenni, vagyis az embereknek a többsége még szerintem benne van az orosz mentalitás, meg a stílus. Igen, pont ugyanazt mondta Tibor, amit én is. Szóval az embereknek a viselkedése nagyban még befolyásolva van a korábbi szovjet hatástól, nyilván a génjeikben van, de akár egy legutolsó berendezésnél is, mint például, itt van egy ilyen anyós nyelv, vagy ez a másik virág, most nem jut eszembe a neve, tehát ilyet nyugaton élő virágot nem látsz. Ez csak csupán a szociba volt. Anyós nyelv kifejezetten. Igen, hiszen azok, hogy a Tesco-ban is virágáltanak, a nők virágcsaprak, azok a virágáltatás, hogy a fés, hogy Virággal vár. Virággal várja, ez tipikus ez a volt szocialista ország, de az itteni régióban. Szóval nem Ukrajna, Lettország, ezek. De, hogyha mondjuk Magyarországon kapna egy nő egy csokor virágot, akkor már vágná is szét a pasi fején, mert akkor már meg lenne gyanúsítva, hogy miért kaptad, mit csináltam. Még itt teljesen természetes. Búcsúzunk Lettországtól, indulunk a reptérre. És ha jól meggondolom, akkor én is 10-ből 7-et adnék, ahogy a Tibor. Mert bár jó, viszont hogyha egy picit erősebb szovjet hatás lenne, akkor nekem jobban tetszene, de így is nagyon-nagyon tetszene. Ha tetszett a videóm, akkor oszd meg, iratkozz fel, hogy ne maradj le a további utazásainkról sem. Köszönöm!